Sziasztok, Nick Noll vagyok, ma egy portréretust hoztam nektek Photoshopban, amiben bemutatom nektek a frekvencia szeparációt. Szóval kezdjünk is neki. Amint megnyitottuk a képet, ugye kameraról, stb., lemásoljuk kétszer a réteget. Én szoktam egy üres réteget is létrehozni, ezt majd később elmondom miért. Szóval a felső réteget kikapcsoljuk, alsó rétegen pedig életlenítés, Gauss életlenítés. Itt meg lehet nézni, hogy a 15, 20, esetleg 25 az, ami még kellemes a modellnél, tehát a bőrhibákat elfedte, viszont nem teljesen. Jelen esetben a 15 lesz az, és ezt most jegyezzük is meg. Felső réteget visszakapcsoljuk, átváltunk a felső rétegre, kép, korrekciók, fényesség, kontraszt, itt örökölt használatát beüpeljük, és -50-re állítjuk. Leokézzuk. Onnantól kezdve jön a szűrő, egyéb, elkiemelés, és ugyanazt a számot fogjuk beírni, amit korábban, ugye a 15-öst, amit megadtunk a Gauss életlenítésnél. Itt a fényt át fogjuk állítani, a blending módot lineáris fényre. És ezen a rétegen kezdjük el a retusálást. Ez lesz a struktúra rétegünk, elnevezhetjük. A másik pedig a színinformáció réteg. A struktúra rétegen szépen felülről lefelé haladva elkezdjük retusálni a képet egy helyi javító ecset segítségével. Nehezen találom meg néha. Szóval helyi javító ecset, és a struktúra rétegen. Szépen a szüszöket a kalapról is szépen lassan eltávolítjuk a nem kívánt dolgokat, ami annyira nem tetszik. Szépen dolgozik ez az eszköz. Én Wacom táblát használok a retusálásokhoz, és itt ugye a nyomásérzékenység az nagyon hasznos dolog. Hát én nagyon szépen tényleg csak épp, hogy hozzáérek a táblához. És retusálom. Most a Photoshop mesterséges intelligenciája azért közben dolgozik, hogy mennyire szépen el lehet tüntetni itt ezt a hajszálat is, anélkül, hogy bántanánk a környező pixeleket. Szépen és finoman lehet vele dolgozni, anélkül, hogy bántaná itt a szempillákat, vagy bármi mást.
Ez eléggé aprólékos dolog, de a végeredményért megéri. Nagyon szép végeredményt fogunk elérni vele. Tényleg csak az apró bőrhibákat. Hát még ezt a kis ráncot itt eltüntetem, ami ugye a hölgy szájfeltöltéséből fakadóan mutatkozott. Rúzsfoltakat is nem szépen fekszenek a bőrre. Ezeket is eltüntetjük. Nagyobb szőrszálakat. És itt a másik oldalon is eltüntetjük. Pici ráncot, ami keletkezett. Itt ez a haj is eléggé zavaró, eltüntetjük. Viszont kérte a hölgy, hogy az anyajegyeit azt ne tüntessem el, azt szereti. Így azok megmaradnak. Viszont a többit azt eltüntetjük. Itt is kicsit beleültek a ráncába az alapozó. Kicsit nekem még nagyon bajszos. Ezt leszedem. És akkor lassan itt végzünk. És mehetünk le a kabátra, mert ez egy kicsit még szöszös volt. És így leszedjük az apró szöszöket is a kabátjáról. És a nem kívánt hajszálakat, amik így útba vannak. Nagyon szeretjük őket. Posztókabátoknak ugye ez az átka, úgymond. Lassan készen is leszünk. És amint ez így megvan, még itt ez a hajszál nem nagyon tetszik nekem. Ezt még leszedem. Jó. Amint ezzel meg vagyunk, ellenőrzöm a rétegeket. Oké. És akkor most jön az, majd elfelejtettem. Szóval az üres réteg, veszünk elő egy fekete ecsetet, belenagyítunk a szembe, és éppen, hogy csak annyira legyen vastag az ecset, hogy itt a retina szélét, az íris szélét befessük vele. Mivel, hogy ezzel kicsit kiemeljük a szemet, viszont nyilván ez egy kicsit így sok. Ezért visszaveszünk az opacitásából olyan 70
10% körülire. Igen, távolról így, jó? Szóval, na és most akkor összevonjuk a réteget a csoportba. Itt Alt-Command, Shift-Alt-Command-I. Összevonjuk a rétegeket. Kaptunk egy új réteget. Ezen fogjuk elvégezni magát a bőrsimítást. Átállítjuk a blending módját átfedésre, majd ezt invertáljuk, és szűrő, egyéb, élkiemelés. Itt ugyanazt a 15-ös számot fogjuk megadni, amivel ugye korábban is dolgoztunk, és innentől kezdve lesz megint a szűrő, életlenítés és Gauss életlenítés. Itt én szerintem olyan 4-jel fogok dolgozni, de ezt meg fogjátok látni, hogy egy kicsit így viszonyítotok a bőrre, hogy a 4 az elége, kiadja azt a természetes textúrát, vagy esetleg egy kicsit nagyobbban kellene dolgozni. Itt elírtam el megint. Szóval én úgy gondolom, hogy a 4-es az úgy tökéletes lesz. És ezért használjuk a 4-est. Leokéztuk. És elrejtjük most mögé. Igen. És akkor szépen fehér ecsettel, egy kicsit nagyobban, éppen, hogy csak tényleg a bőrre ráérintjük a tollat, és a táblára. És elkezdjük szépen simítani a bőrt. Most elég látványos. Nyilván a végén, ha nem akarjuk nagyon kisimítani a bőrét, ugyanúgy vissza tudjuk húzni az opacitást. Még ide is egy picit húzunk. Most belenagyítunk. Végignézzük. Ez így szerintem jó lesz. Jó. Szóval is végeztünk. Összevonjuk megint a rétegeket, Shift, Ctrl és Shift, Alt, Command, I. Tehát egy betű. És most megmutatom nektek a cseppfolyósítás eszközt, ami a Photoshopban szintén új, hogy már az arccal is tudunk játszani. Tehát kicsit beljebb venni az álkontúrt, az álmagasságot, stb. Most nyilván ezt én csak megmutatom nektek, mert nyilván ezt az ügyfél nem kérte, de elég szépen dolgozik a Photoshopban a mesterséges intelligencia. Számtalan eszközt próbáltam már, mint minden fotós, és a Portrait Pro-nál, vagy esetleg mobil alkalmazásoknál, a Facetune és a Snapseed nagyon torzítják, vagy a hajba tesz görbületet, vagy valami. Szóval ahhoz képest ez a Photoshop ez most nagyon-nagyon jól működik. Tényleg szépen dolgozik. Na és miután már most itt kijátszottam magam vele lassan, úgy gondolom, hogy elég szépen
látható itt minden, szóval nyilván, hogyha ti el szeretnétek mondani, akkor oké gomb, én a mégse gombra kattintottam, mivel hogy nyilván ez így nekünk nem jó. És akkor ugye exportálás ekként, és ennyi. Nagyon örülök, hogy megnéztétek. A következő videóban találkozunk, melyben be fogom nektek mutatni, hogy hogyan lehet a legegyszerűbben a Dodge and Burn technikát alkalmazni. Sziasztok!